Na, sziasztok, itt lennénk egy Minecraft sorozatban, ugye Ádámmal vágott fát. Ennyi farkas, ez igen. Na, Wow. Vártam. akkor gyerünk vándorolni, keressük meg a főhelyünket, ahol laknánk, már elmenjünk. Mennyi állat. Birka. Ja. Wow! Az igen. Wow. Megnézzük farkast. Nem, nincs szándékomban. Először lehet, hogy kéne craftolni egy kardot. Nem lenne egyszerű? Hát szerintem menjünk be most már édetek mindegy. Haladjunk. Akkor gyerünk. Ja. Állítólag csak a Kovácsnál van, mert mi nem nagyon sokat játszottunk ezzel a Minecrafton, ott ötletöltve, de azért követnek minket a kutyák. Hagyják. A Kovácsnál kéne, hogy legyen valami chest, amiben van Mi ennek cucc. utána van? Na, szeretnek téged. És Kovácshoz kell menni. Hogyha mindet ide vonzod, és bezárod, nem tudnak kiugrani. Hát jöhetnének be. Az egy kicsit bebadott. Na, akkor menj át az ajtón, te nem tudsz kiugrani. És tud be. Na, tökéletes. Lerászok. Az egy NPC volt az asztalon? Micsoda? Mindegy. De menjünk! Rász. Igen. Ezek egyébként nagyon okosak. Így össze-vissza. Na, akkor rögtön csináljuk. Ha tudtok. Nem, alta már. Mit te? Hát a... Semmit. Akkor jó. De milyen csinál? Menjünk vele, basszus. Úgy a Kovács. Na, akkor már nézzük be. Jó, ide bent. Ennek nincs ajtója. Az. Na, ez egy nagyon fasza. Még vért is van. Ez jó jött. De szerintem innen el kellene menni, mert ez nagyon nem tetszik. Majd építünk egy házat. Föl is rakom. Ez brutál. A kutyák egy magasabb. Az kő. Nem számít, mi. Várj, viszünk magunkkal ilyet is. Vannak sákanyt is. Rögtön követ is lehetne szerezni, hogy legyen kőcucc is. Várj, akkor hiszen még vadászni. Megcsinálunk. De ügyes vagyok. Cuccokat. Pontosan. Na, akkor először... Ez az. Na, De az anyátok. olyan 15 perces videók lenne, vigyázz meg, meg... Megölte neked a birkát, milyen kedves. Szerintem ezek valami nagyon cigány állatok lehetnek. Az is már nyílválja a birkát. De ez jó neked. Hát- Nem kell koptatod a kardodat. Hát éppen mondjuk rá, de... Akkor Na. Ezek lehet, hogy utána spawnolnak. Jó, és spawnolni biztos nem, csak Ez az. teleportálnak. ágyunk az már lesz, Ja, akkor. de ezek kellene csinálni. Na. Egy 15 perces videók lennének. Ilyen cuccos. Talán heti egy videó, vagy ilyesmi. És akkor így lenne. Hát, reméljük, hogy jó jövő lesz a csatornának. Aki látja, az iratkozzon fel, hogyha tetszik. Vagy lájkolja. Vagy írjen kommentet, hogy csinálj tovább, mert meg nagyon az első videó. Ja. Ilyen első. Beszélni se tudunk nagyon, úgyhogy bocsánat, hogyha nem beszélünk állandóan. Itt a kutya. Itt a kutya, érted? Na, kiítek. De hogyha megszerítik egy csonttal, akkor kutya lesz belőle. Szerítíted? Senki. Ez itt nem támad. Az! Az igen! Nem bagos a játék. Szerintem vidd el a kaját is már rögtön. Várj, először itt fogunk rakni. Ja? Itten, de itt nagyon balfaszod lehet. Bocsánat, esetleg is csúnya szóval kiír. Szó. Akarod. Megzavartam. De ne nyisd ki az ajtót!
nem bírsz rakni. Arra már rájöttünk. Mondjuk beteleportálnak a kutyát. Ez vicces volna. Ja. Na, ez is vicces. Na, akkor itt fogunk lakni. Először. Hát ha már ilyen gyorsan megtaláltuk, ez nem biztos volt. Ja. Kedvezhetünk a majd. Eléggé. Csinálunk egy ágyat. De hogyha tudunk csinálni szervert, akkor lesz multiplayer is. Hát, az idáig még nem jött össze, szóval. Azon még dolgozunk. Na király. Akkor itt lesz velünk még egy másik barátom. És akkor ő is tud majd velünk játszani, hogyha sikerül szervert csinálni. Meg lehet, hogy nála is lesz videó. De nem tudom még pontosan. Csak Oda. ha esetleg valamit nem tudunk lecraftolni, akkor azért ne haragudjatok. Majd De akkor belejövünk. ilyen cuccokat nem Azok jó dolgok. Itt vannak még a kutyák egyébként. Ez kicsit Óha! valós. Wow! Ez jó is volna csak. Ez kovács. Gyere már, onnan. Fú, taparodjál. Így Ez az. Na, akkor esteledik. Tényleg, akkor nem. Húzzunk be a házba. Jaj. Mert hát nem nagyon játszottunk még, úgyhogy Szerintem azért ki fogom nyílni. de bántség. De Kedves én a emberek. farkasra gondoltam. Ja? Né! Minél? Hogyha kinyírod a farkas, az összes rátámad. Mi? Ha kinyírsz egy farkast, az összes rátámad. Jó, már nem majd gondoltam. Na, Szerintem lassan hagyja. na, jó van, itt Próbálkoztunk. Vagy vannak egy csalások. Nem azért, mert csalni akarunk, csak hogyha például spawn pointot állítani, vagy valami ilyesmi, hogyha majd vándorlunk tovább. De ez így elég idióták, én úgy néztem. Hát jó. Na most menjünk fát vágni. Ádám kedvenc szórakozása egyébként a favágás. Egyszer csináltunk még egyszer egy mapot, az volt az első, az előző. És ott állandóan fát vágott. Itt kör. Mindig jó ilyen. Meg majd szelet is kéne bánni. Rájön, azt csináljuk. Fát. Mindegy, ezek Meg legalább küzdesz jönnek. velük? Dehogy. Meg és megszeríted, de akkor is rájössz, akkor megtámad. Hogyha jobb klikkelsz, és igen, ha jobb klikkelsz rá, akkor leül. Tényleg? Üres kézzel. De azt hiszem, hogyha meg vannak szelídítve, csak akkor. Ja, csak hogyha meg vannak szelídítve, akkor. Hát, Az micsoda. igen. Nem nagyon szeretnék elvándorolni. Lehet, hogy leskivatott. Ja, de nem hiszem, hogy csak egy kis sivatag. Nem tudom. Csak tengerpart. Wow. Nem olyan nagy. Hát nem. Nézzük, csináljunk majd üveget. Az is jó jön majd. Ja, tovább vándorlunk. Itt összeszedjük valamennyire a cuccot, összeszedjük magunkat is. És akkor majd tovább vándorlunk, építünk meg házat, hogy ne legyen. Majd az Easy. easy. Hogy ne üsd. Hát nem szeretném, de akkor is itt vannak bazdek. Nagyon idegesítőek. Próbálom megölni őket. Gyűjt. Most csak meghal. Max. Meg, hogyha... Jó, mindig sem. És még ez így lesz. Né? Tegyük. Nem jöttem meg jó. De most ezek... Nem durva. Lehet meg kéne venni őket. Láttad? Ezek portálnak állandóan. Az hogy? Hogyha a házadban vagy, sokáig a közben tudnak portálni. Meg... Lehet meg kéne venni őket. Nem. Így nem akarunk nagyon próbálkozni. Majd egy. Ezek szerintem így a következő 30 részig így egybe lesznek velünk.
Vagy nem hiszem, hogy 30 000 ennyi a balfnak, nem vagyunk. Ja. Na, szedjük szerintem most követ is. Hát az Alapdolgokat. Alapstandard. Földrajztán mondogattam mindig azt, hogy alapstandard. Hát most ma így tudom, hogyha érdekel valaki. Így érdekel. No, már is itt. Bánya, nem. Ezek nagyon cigányfarkasok. Cigány. Ez igen. Napjavas. Az igen. Amit befalazom. Utána teleportálni. Na, ennyi. Figyeld, menj valahova, teleportálni fognak utána. Gyorsan, hogy nem jönnek. Ez még csak egy. De így az kint is maradt, úgyhogy... Hát jó van. Na, akkor gyorsan... De mi ez a szar? Ez nagyon idegesítőek. De most ez... De még követ nekem úgy? Nem tudom, szimpatikus Nem vagy. akarom, hogy jöttek a házamból. Közd meg. Dehogy! De! Ez elég gyorsan még van. Többikre? Nem jöttek. Kinyitod az ajtót, akkor igen, most már nem portálnak utána. Már? Meg most mérgések rá. Számít. Nyisd ki és csukd be és engedj le párat, és egy sorba kitörni. Tudja? Most ölik az embereket, hogy mi? Nem tudom. Ezek téged akarnak. Anyádba a kurva Isten. Van egy pár, úgyhogy jó lesz vigyázni velük. Nem számít. Kapjuk a leveleket. Ezek nem tudnak megtámadni. Hát így. Hoppá. Ne gyere el ében. Ó, hála Istennek, hogy becsukta az ajtót. Szerintem nincs is több. Szerintem se. Meg kell nézni. De ma megint esteledik, vagy mi? Ja, csak én látok, hogy Na. ezeket répeket. Szerintem Hosszuk van. ki szerintem az élelem tartályokat, vagy arassunk. Úgy fog még ezért. Szerintem a többi már nem bán. Hát, már nem. Mert nincs is több. Ja. De már van itt élelem. Amarra volt a másik felébe a falunak. Voltak ilyen búzaütetvények, vagy valami, nem tudom mi az. Tényleg. Dalak. Itt van búza. Mi ez? Fekete ügyek? Nem tudom. Nem, akkor csak ezeket szabad hívni. Ja. Hát küldöd, hogy végül is a többi részét nem ad tétét. Hát. Ó, Most biztos kérdezik. vizek húst. Ja, azt utasd is vissza, hogyha itt akarunk élni egy darabig. Nem olyan sokáig szeretnék szerintem itt élni, mert nem egy pár megkedvezik. Meg Valaki? nem szeret építkezni nagyon. Imádok házakat építeni. És akkor majd építünk valami szépet, megpróbálunk alkotni. Milyen faszai előtt ilyen? El kell menni lassan bányászni. Ja, az Ádám másik szórakozás. Bányászás. Ó, nem itt a hányzom. Nézzünk, próbáljunk találni egy szemet. Ki tudjuk sütni a húsokat. Már fával is ki lehet, de vagy vaskarddal is. Hát jó, de én nem tudom. Erre kéne, hogy legyen valamerre egy bányának. Azt Egy, is van szín. Hoppá, szemet. Hát nem fog sokáig tartani. Na, szerintem. Utána a WC, hogy Diamondot találjunk. Aha. Hogy jó lenne. Egy olyan. Az jó. Itt még több legalább lesz. Tehát nem csantolunk valami szépet. Mondjuk arra. És akkor majd szép lesz. Ja, hogyha nem halljátok az alaphangokat, az Ádám most állítja. Vagy nem. Vagy nem tudom, hogy halljátok ezt, szerintem hangos